Szép jó hajnalt mindenkinek! Thorin vagyok. Ez pedig a The Lightbringer. Lássuk. Brother, as dear as the monolith's light, you shall succeed where I have failed. In clearing our world from corruption's might, and as the Lightbringer be hailed. Okay. Tudunk futni. Piszkálhatjuk egy gyereket a parton. Gaze upon these glorious lights, spread across mysterious lands, drives away corrupted knights, well laid in your valiant hands. Yeah. És... Oda hogyan? Hát, ha körbe mászunk, akkor talán. Hát azt hiszem nem kellene átugranunk oda. Laj. A 3D-s jellegből adódva. Search for them and find. These crystals are one of a kind. Azt hiszem kaptunk egy HP csomagot, ha minden igaz, meg ott van egy ital. Akarom én azt az italt. Igen. Take this, my brother. It will harden your will. When you are wounded, it will help you stand still. Oké. Azt hiszem itt is van még egy, ó, meg egy kristály ott lent. Úgyhogy azért nyilván el... és most hogyan tovább? Ah! Remek. No. Ó. Oh. Azt hiszem vissza nem mehetünk. Ez idáig tiszta sor. Do not let this failure break you. Try it again, you'll pass it through. Ja, sajnos ez mindegyik egy-egy HP-mba kerül. Nem egy egészséges dolog. Jó, kockát megragad, lerak. És akkor gondolom azzal felérünk, ja. És ugyanez itt is. Majdnem. Aha, értem. Hát annyira nem örülök, ez sokkal jobb lenne, ha... Ha egyszerűbb lenne, na mindegy, meg kiderül, hogy meddig kell tekergetni. Most itt át tudunk jutni, ez egyértelmű. A kérdés, hogy melyikre kell átmennünk. De lehet, hogy mindre az egyszerűség kedvéért. Így látom, valami másik helyre vinne. Így egyelőre maradjunk itt a... Aha. Hát kapunk egy gyógyitalt. Sok-sok életért. Nem érzem úgy, hogy pozitív végösszeg.
Úgyhogy akkor tekerjük át a másik irányba. Statisztikailag többször úsnénk le, mint nem. Na, mondjuk igazából lehetett volna körbefutni. Aha. Ja, visszafele is lehet. Annak örülök. To restore harmony, one needs a tool. Ancient, powerful, created to rule. Imbued with power and lore of the light, we'll bestow upon you the ancient might. Ja, ja, ja. Vagy valami hasonló. No. Bumerang! Ó, akkor viszont majd be kell menni oda. Ez ilyen boltféle vagy ilyesmi lesz. Úgy érzem, kapunk egy kardot. Mert miért ne? De ehelyett inkább a bumerángot akarja. Hát szó. Aha. Right control. És a right controlt hogy használja? Melyik ujjammal, ha egyszer vasdal mozgunk, és egérrel támadunk? Ez hány ember kézre tervezte ezt a játékot a készítő? Azt mondjuk érdekes, hogy így is működik. Bang! Ott meg van egy golyó, egy kristály. Ezt vissza nem tudok jönni. Ó! Oh. Hát, azt hiszem most bajban vagyunk. Oké. Azt mondod, hogy simán csak át tudunk ugrani? Valóban. És gondolom ugyanez, hogy ippek, hogy át tudunk ugrani. Menjünk fel itt a másik ágon, hát ott van valami, nincs. No. És megvagy, ha teljesen egyenesen megy. The monoliths are tainted.
You now have to act fast. Far too long they have waited for your life to be passed. Oké. Jelentsen bármit is ez. Oké. Zöld bogyóinkkal aktiváljuk. This slime fades thanks to your deeds, just like darkness hides from the light. Forward you go where destiny leads. As the Lightbringer, you'll make it bright. Okay. De, akkor volt egy visszaútunk, ahomit ott hagytunk sajnos. Hát pedig azért vissza akarok menni. Remélem vissza tudunk menni. Teljesen. Teljesen. Azt nem is tudom, hogy itt voltunk. Azt hiszem nem egyébként. Azt hiszem, ott még nem voltunk. A növényzettől látnék, az mondjuk hasznos lenne. No, hát alapvetően jó pofa játéknak tűnik. Nem biztos, hogy tartós lesz. Egy bizonyos szinten túl nagy precizitást fog valószínűleg igényelni. Amire nem biztos, hogy hajlandó vagyok, sőt, inkább úgy mondanám, hogy biztos, hogy nem vagyok hajlandó egy ponton túl. Úgyhogy amikor az majd elérkezik, akkor egyenlőre a véget. Ott egy ilyen zöld kristály. Ah, itt megkapunk egy ilyen pirosat. Sőt, ott van egy zöld, még egy zöld. Nem, az csak ablak. Az nem tükör, vagy valami egyéb hasonló. Jó, hát... Kár volt ezért visszajönni. Hát az üveg sem meg abszolút nem tud izgatni. Az garantált halál lenne, ha megpróbálom. Azon nincs is mit vitázni. Na, azért lassan meg... Megszoktuk ezt a tekerőt. Hogy kell hatékonyan tekerni. És akkor ne felejtjük, hogy volt még egy oldalút. Amit azt hiszem nem csináltunk meg. Itt volt a bumeráng. A bumeráng csapat. Úgy látom, olyan fene nagy minden nincs. Mondjuk van itt egy ilyen piros kristály. Bár most egy ideje nem kapok belőle HP-t, nem tudom miért. Majd kiderül, remélem egyébként frissítjük a HP csomagot a pálya végén, az azért sokat lendítene a helyzetünkön. De most eléggé gyérül állunk. Relatív, végül is ott vagyunk körülbelül, ahol kezdtük, de... Ha egyszer minden sikertelen ugrásomért egy HP-val fizetünk, akkor nagyon-nagyon gyorsan el fogunk fogyni.
Ja, egy italt nem szedtünk fel, azt tudjuk. Viszont minden mást igen, úgyhogy azért nem egy rossz menet. Úgy érzem. Oh, how can we solve that riddle? What's gonna happen if you stand in the middle? De gyorsan beugrunk. Kinézetre a nagybüdös semmi van. Jó, ez... hogy kell veled kommunikálni? Ahogy alapvetően nem kommunikálunk, csak elhisszük, hogy minden jó. Oké, az a ugráló hal vagy valami, az nem annyira barátságos. Na, ez gondolom checkpoint, vagy ilyesmi, nem kilátó. Még az se feltétlen ártalmas. Jó, mit találunk itt? Random. Oh, hello. Két zöld kristály. És meg vagyunk. No. A fentről egész kényelmes volt. Oké. Sokkal nem vagyok előrébb, hát ez egy több mint egyértelmű útvonal. Ami nincs is mit kérdezni. Olyan, amikor elmerül a vízbe, akkor egyébként azonnal halál. Old mechanisms works in these lands. Some must be fixed by your own hands. Jó. Majd itt valami lesz. Tudunk menni arra. Meg van itt egy másik útvonal. De ahhoz kéne egy... Aha, hát ha fel tudok oda jutni, akkor nincsen kihívás benne. Na mindegy, akkor azt hiszem kérdés nélkül ebbe az irányba kell mennünk. Sajnos... Mint ilyen játékokban igen gyakran a nézőpont az nem tökéletes, rendszeresen a nem látom, hogy merre megyek móka érvényesül. No. Azt hiszem, itt át tudunk ugrani. És akkor ezt is. Ez csak arra jó, hogy ide föl tudunk jutni.
Én érzem úgy, hogy azt nem innen kéne. Jó, az majd egyszer. Majd egyszer. No, azt az irányt akkor letudtuk, akkor marad ez a másik. Oké. Van egy zöld bogyó, azért érdemes átjönni. De meg kéne egy kulcs. Remek! Na most van a kérdés, hogy akkor van. Lehet, hogy egyébként ez a megoldás. Hát a nem is megoldás, de ez egy módszer. Oké. Ja, jó. Oké. Oké. Több mint vakok voltunk. No. Mi lenne, ha pont középen lenne? Ja, és akkor itt elvileg kényelmesebben föl lehet jutni. Úgy bizony. Ezért jutalomból kaptunk 3 bogyót. Oda majd valahogy. Oké. Ezt majd egyszer kinyitja. Itt valami fajta tekertyűre van szükségünk. Meg annak a liftnek is le kell majd egyszer érkeznie. Egyszer. Először szedjük össze ezeket. Próbáljunk nem leesni fölöslegesen. Hát ez majdnem a végén volt. Ott a kulcs. Jó. Mindegy. Először ugye össze kell szedni úgyis a kristálybogyókat, aztán leszünk csak jók kijáratra. Jó. Oké. Okay.
És ezt ne felejtjük itt. Yeah, gondolom akkor majd ide vissza lehet jutni, ha nagyon kell. Bár elvi... Psz, lol. Oké. Ezt jól benyaltuk. Oké, ez szerencse volt, hogy itt nem leestünk a semmibe. Oda lent van valami? Nem. Hát... Megmondom őszintén, ezt a részét már nem nagyon szeretem a játéknak. Ez tipikusan a... Jó. Ha nem lenne a kamera ennyire alkalmatlan, akkor nem lenne a játék sem olyan nehéz. De a kamera teljesen alkalmatlan, és hát ezzel okozunk extra nehézséget. Ez a hogyan ne csináljunk valamit alaptétele. Ne az legyen a kihívás, hogy nem látunk rendesen. Meg nem azt teszi a karakter, amit logikus lenne. Careful, my brother. These things are hostile. Show them no mercy, as they are just vile. Hideous creatures made out of slime. One throw with your weapon will end their crime. Érdekes döntés a játék részéről, hogy a létezésüket bűnnek nevezi. Gong! Oké. Most a jó kérdés, hogy hol kell. Először menjünk el erre, mert erre van. Egy csomó slime, meg gondolom az egy páncélos slime. Úgy bizony. Majdnem. Á, köszi! Igazán kedves. Ezért egy HP-ba került ez is. És nem vagyok meggyőződve, hogy nem ez a vége. Hoppá! A játék szakaszunknak. Már ugye... Jó. Az az a kijárat. Úgyhogy akkor majd... Mehetünk vissza ott az ugrálósra. Jó, ezt a szakaszt megcsináltuk. Itt majd kimegyünk egyszer. De akkor először a másik irányt tekerjük át. Na, ide jó lehet itt leesni. Tekertyűvel. Hát
nem igazán egy életbiztosítása. Aha. Oké, működik. Még egy kulcs. Meg egy kristály. Remek. Eddig jók vagyunk. A harc az egy kissé egyszerű, de mégis is belefér. Igazából meglepő, hogy egyáltalán van akár ilyen szintű harc is egy e-féle játékban. Ja, a két oldalsó bogyót nyilván szedjük föl. No. Kérdés, hogy tudunk-e automatikusan ment, majd itt lesz a kijárat, van-e már elég? Another one saved. I'm so proud. You're the hero. Let's say it loud. Woohoo! Megvan az elég. A minimum, de persze a minimum az nem elég nekünk. Ha egyszer még tudunk menni. Ugye megvan a kulcs. Azt hiszem más nem volt, csak az a kulcsos cucc. Az meg elvileg itt lesz. De azt hiszem oda nem tudok itt átugrani. Inkább nem kockáztatom meg fölöslegesen HP-t. Jó, hát... Ha nem látok, akkor nem látok. Ezt nem tekintem a játék problémájának. Ha az a móka a játékban, hogy nem látom, merre megyek, és tudatosan rakta oda a játéktervező azt az oszlopot, tehát még csak nem is az, hogy valami extrém helyen megint, tehát amerre haladni akarok, arra nem látok. Így csak egy hülye tervez. Vagy valaki, aki nem szeretné, hogy játszanak a játékával. Hát ez... Igen könnyen lehet, hogy... Még egy-két ilyen akció és a játék végét jelenti. Pozitív véleményem lenne róla, de ez, hogy rendszeresen szórakozik azzal, hogy a kamerát elzárja egy akadály, az nem érdekes, az nem szórakoztató, az ahogyan szúrjunk ki a játékossal módszer. Jó. No, hát akkor azt hiszem kipróbáltuk ezt a játékot. Szar. Ez a rövid megoldása. Kár érte.